Sziasztok! Ez itt az első és egyben lehet, hogy utolsó vlogom első napja. A lényeg, hogy hétfő van, elindult a hetem. Ez a rövid kis videó összeállítással, vloggal megpróbálom tényleg átadni, hogy hogyan is telik egy hetem, miket csinálok, miket csinál egy motorversenyző, hogyan készül a következő versenyre. A lényeg az, most így a hét első napján elindultam Kecskemétre, egy kis gokartpályára, az 1000-es CBR Hondámmal, hogy motorozzak délelőtt. Facebookon már kifejtettem, hogy miért fontos a kispályás, tehát kispályán való motorozás nagy motorral. Ennek az oka az, hogy a dinamikát, tehát a dinamikámat, a lendületemet sokkal jobban tudom fejleszteni. Ilyen körülmények között sokkal költség és, ha lehet ilyet mondani, logisztika hatékony, tehát sokkal könnyebben ide elérünk, sokkal kevesebb tervezést igényelni, például mondjuk, hogyha kimegyünk a Hungaroringre, illetve a Hungaroringen nem is lehet mindig motorozni. Tehát tényleg addig, ameddig a versenyző egy ilyen kis pályán nem tud tökéletesen végrehajtani minden feladatot, addig amúgy is felesleges nagy pályára menni. Ezen dolgozunk most. Illetve azon, hogy ilyen apró finom mozdulatokkal hogyan lehet irányítani a motort minél kevesebb energiabefektetéssel. Úgyhogy jól indul a hetem, az a lényeg. Aztán majd jövök a következő programokkal. Be is pakoltam, úgyhogy menetre készen megyek most vissza Budapestre. Ott lakom, illetve ott van a munkahely is. Úgyhogy most van 1 óra, gyorsan vissza, aztán majd az irodában kaja, ebéd. A legjobb rész a napnak. Itt vagyok az irodában, pontosan mit is csinálok, ez egy nagyon jó kérdés. Valaki dolgozik. És valaki nem? Igen. Például. Valaki motorozik helyette. A Faster Promotion cégnél vagyok social media manager, és emellett azért kiveszem a részem a Spiller Motorsport HD projektből is. Itt tulajdonképpen a MotoGP Superbike, Rallycross, Supercar és Salak Motor világbajnokság közvetítéséről van szó, és ezek kommunikációjáról és produkciójáról. Mindenből egy picit kiveszem a részem, mind a produkcióból, mind pedig a kommunikációból, illetve próbálok segíteni benne minél többet és szakértelmet hozzátenni. Éppen ezt csinálom most is, már kb. 1,5 órája. Meg is mutatom. Ez egy onboard videó. Ezt minden MotoGP verseny hétvége előtt megcsináljuk. Egy ilyen videót alá kell mondanom, hogy éppen mit is csinál a versenyző és hol tart a pályán, milyen fontos információk vannak arról a kanyarról. Hát ez sokkal nehezebb, mint ahogy kinéz. És kétféle kanyarból áll. Az egyik, amit az mert ugye elmondanék egy kanyart, addig a versenyző már totál máshol van. Úgyhogy általában hát ezzel jó sok időt szoktam eltölteni. Ez most is így van, már kb. 70. próbálkozásnál tartok. Tehát ez van. Most 6:30 van, remélem, hogy fél órán belül végzek, és aztán megyek haza bringázni egy jót. Csak sikerült eljutni bringázni. Az útvonalat 15. kerület, onnan megyek ki Dunakeszire, át Fót, aztán Magyarország fel a ringre, Hungaroringre,
És vissza 15. kerületbe, ez körülbelül egy ilyen 30 km, egy óra alatt megvan, egy 30-as átlaggal. Egy ilyen kis laza esti levezető. És megjöttem. Ezért szép este is tekerni. Most pedig mehetünk hazafele. Éppen vacsorához készülődöm, nem mint hogy ilyen gyorsan eltelt volna ez a nap, bár szerintem ez volt az egyik leglazább ezen a héten. Igazából is mondom, mivel telt. 5:30-kor keltem és mentem el itt a környéken futni, ez mindig feltölt engem. Sziasztok! Meg volt a reggeli futás, körülbelül ilyen 10 kilométert futottam. Igazából ilyenkor nem az időre megyek vagy a távra, hanem csak hogy jól érezzem magam ilyen gyönyörű helyeken. Illetve hétvégén lesz egy futóverseny Budapesten, éjszaka szombaton, úgyhogy hát arra készültem egy picit. Most gyorsan haza, egy kis nyújtás, aztán irány a melóba. Azért gyorsan összekészülöttem, lefülöttem, stb. Aztán indultam a melóba, az irodába, de mivel erre a napra nem terveztem motorozást, nem maradhattam négy kerék, hát anélkül se, de legfőképpen 2 kerék nélkül, úgyhogy robogóval tettem meg ezt az utat. Irodában a legfőképpen egy projekten dolgoztunk, illetve 2, de ebből egyet emelnék ki, ez pedig a Még egy kör című élő Facebook videónk. Ott állítottatok megint a várton, igen, és az hogy sikerült? Sikerült jó, és 3. lettem, 1 pontba, lemaradtam a második helyről 1 pontba sajnos. És akkor most ugye, ha jól tudom, az olasz bajnokság az véget ér, de jön egy Európa bajnokság. Ezt a Spiller TV oldalára csináljuk minden kedden 17-25-től. Ez most itt a reklám helye lesz. Ennek a lényeg az, hogy a Spiller TV-n futó, motorsport adásokhoz kapcsolódó témákról beszélgetünk, az utóbb szakértő vendégekkel természetesen, az a legutóbbi futamokon történt eseményekről. Kicsit interaktív, mert lehet kommentben kérdezni, arra próbálunk minél gyakrabban válaszolni. Ez sokkal több szervezést és logisztikát igényel, mint ahogy az kinéz kívülről, de úgy gondolom, hogy azért ez folyamatosan fejlődik, és egy nagyon jó kis dolog, úgyhogy ha tudjátok, akkor nézzétek. Ez amiatt is volt amúgy szuper, mert ma éppen 2 fiatal versenyző, a Sport and Events Management Academy pilótái, Görbe Soma és Rossi Mor volt az egyik 2 vendég, pontosabban. És ez mindig azért jó dolog őket látni, nyilatkozni, hogy mennyire profin kezdik ezt csinálni. Szívek. Máté, vlogolok, üzensz valamit? Azt, hogy nézzék a Spiller TV-t. Te, Robi? Robi nem szeret szerepelni. Figyelj, Robi! De én még nem megyek haza a munkából, csak kihoztam a cuccomat. Szaladtam gyorsan tovább edzésre, most kondiztam, a Spring Day Health Clubba járok, Ormai Patrikkal készülök a versenyekre, de igazából, hogyha nem motoroznék, akkor is majdnem minden nap lejárnék, mert egyszerűen imádom. Tehát ez is szintén ugyanúgy feltölt, mint a futás, úgyhogy sosem szoktam ezt kihagyni.
Milyen voltam ma? Na, azt gondolom, hogy stabil, mint mindig, nem nyavajogsz, csak harapni kell, mikor szezonban ennyi. Pont. Pontosan mit jelent az, hogy stabil, azt nem tudom. De azt, hogy harapni kell, az hát igen, igazán a Patriknak nem mindig érkezek top formában az edzésre, hiszen rengeteg dolgot csinálok egy nap, ezt látjátok is. Lehetnék kipihentebb, ez az szezonban nagyon nehéz összehozni, természetesen a versenyek előtt figyelek erre, illetve arra is, hogy az edzéseken mindig a 120%-omat hozzam, de hát néha vannak nehezebb napok, és ezt azért be kell látnom. Az, hogy most pedig mit vacsorázok, illetve motorversenyző mit szokott vacsorázni, most kiábrándítalak titeket, mert semmi extra, meg is mutatom nektek. A tojás az most már elkészült, mindjárt befejezem, és hozzáteszem a többi kajához, ami inkább zöldség, kis felvágott és humusz, meg sajt, a kedvencem. Úgyhogy na és ma milyen voltam? Bika voltál. A szerdai napot ismételten egy edzéssel kezdtem, ugyanúgy itt a Spring Day-be, Patrikkal, úgyhogy jól indult a nap. Most itt maradtam még egy picit kint a teraszon, meg kell csinálni még egy-két dolgot, de nem megyek be az irodába így délelőtt, mert aztán délre már megyek is a Mon Parkhoz, Fitness and More-ba, ugyanis ott Fit for Race edzésen veszek részt. Szerintem ez nagyon érdekes lesz, nagyon jó felvételeket fogunk tudni itt készíteni, mert egy eléggé speciális edzés ez, főleg versenyzőknek kifejlesztve, és persze hát azért a fehérje nem maradt el. Na, elkészül. Rajta.
Peti, milyen volt az edzés? Hát, mindig jó az edzés, de volt már egy ilyen versenyfeladat, egy több gyakorlatból állt össze egy ilyen kör, és hát Marton Geri, rallycross versenyző volt itt, és ő tartja a rekordot ezen a pályán, 2.24-jel, 2.24-jel. Ezt próbáltam meg én is, és 2.32 lett a végeredmény, több hibát is elkövettem, túlságosan is kapkodtam, úgyhogy hát ez egy intőjel, hogy versenyen mindent csinálják. Majd még dolgozunk tovább. Még dolgozunk tovább. Oké. Most hagytam el Albert Irsát, nem sokára leérek Cegléd mellé a Bognár Kart nevezetű pályára. Ez egy nagyon szűk, technikás, de hosszú kis gokartpálya, úgyhogy ez tökéletes arra, hogy a 125-ös CBR Hondámmal körözzek itt. Nagyon jó edzés, teljesen más gyakorlok, míg az ezressel Kecskeméten inkább a hátsó gumicsúsztatását, a dinamikus mozgást gyakoroltam. Itt addig ezzel a kisebb motorral sokkal jobban el tudok menni az első gumi határáig, tehát annak csúszásáig, és ezt gyakorlom itt. Illetve fontos szempont, hogy két keréken üljek, motor legyen alattam, és minél több kört tegyek meg, és sokkal hosszabb etapokat is csinálok. Van, hogy 40 percet egyszerre lekörözök, ami azért fárasztó. Kicsi a motor, kicsi a pálya, de nagyon fárasztó tud lenni. Úgyhogy hát igazából ennyi. A lényege ugyanaz tényleg, mint az ezresnek, hogy dinamikusan mozogjak rajta, és motorozzak. Délelőtt itt leszek, aztán majd rohanok tovább. Úgyhogy befejeztem a motorozást mára. Háromszor mentem fél órát kereken, nyilván plusz a pihenők. Nagyon meleg van, szerintem látszik is, úgyhogy a nagy hőség előtt még elindulok hazafele, illetve mára még van egy elég komoly kis program, de ezt úgyis látni fogjátok mindjárt. Nemrég még motoroztam, most meg itt vagyok Szlovákia határában, megyünk éppen Brnóba, mert ott lesz a Cseh MotoGP futam. Nem versenyzőként érkezem, hanem mint riporter a Spiller TV jó voltából, úgyhogy hogy kikkel készítek interjút, azt majd nézzétek meg, de hát kíváncsi vagyok, már még sosem csináltam ilyet, úgyhogy meglátjuk, mi sül ki belőle. És megjöttünk Brnóba, Robi integesse a kamerába. Na dráze Lassard v Le Mans, soha nem csináltam még ilyet. Látszik. Kicsit izgulok. De jó lesz, jó lesz? Abszolút.
végeztünk Brnóban, az már biztos, hogy riporter nem leszek, ezt mai nap eldöntöttem. Most úton vagyunk már hazafele, megálltunk a Bábolnai Mekiben, aztán holnap pedig kezdődik a Brnói MotoGP hétvége, csak én otthonról követem a kommentátor fülkéből. Itt vagyok a stúdióban, elkezdődött ez a nap is. Péntek az még laza, ugye MotoGP-nek, de a többi kategóriának csak szabad edzés van, ezt kommentáljuk végig Danival, ő is mindjárt megérkezik. Úgyhogy jó kis nap lesz ez. Tegnap ezért nem voltam annyira lelkes ezzel kapcsolatban, nagyon fáradt voltam, fél egy órakor értünk haza. Aztán ugye reggel az úszás, alig várom már az estét, hogy őszinte legyek. Egy picit pihenjek, de igazából azt csináltam, amit szeretek, úgyhogy nem panaszkodom. Hogy állom meg a helyem, mint szakkommentátor? Kiválóan. Nem muszáj dicsérni, nyugodtan mondhatsz pár dolgot. Nem, nagyon jó, laza. Szerintem akkor jó egy közvetítés, hogyha természetes, mondjuk ez főleg egyébként a szabad edzéseket érdemes nézni többek között velünk, mert ugye mindenki a versenyeket nézi, és kevesebben nézitek a szabad edzéseket, de Peti akkor mutatkozik meg igaz valójában, mert ugye van idő, kellemesen dumálunk szakmai kérdésekről, pletykákról, mindenféléről, és azt szerintem nagyon izgalmas, érdekes, informatív, ez a jó szó, informatív. Szuper, köszönöm szépen, nézzétek a Spiller. Éppen csak egy fél órája befejeztük a közvetítést, már itt vagyok megint a Spring Day-be. Remélem Patriknak jó kedve van, és nem hagy szét ma. Úgyhogy ennyi, kezdődik az edzés. Péntek van, megvan a mai nap is. Este sör, pizza, folytköv. Közvetítésnek, úton vagyok Kecskemétre. Sajnos most nem én motorozok, Totalbike 24 órás robogó versenye zajlik éppen, már elindult a futam, és egy baráti társaság indul, és jelenleg vezetik is a versenyt, a Biker Boys csapat, úgyhogy most nekik megyünk szurkolni egy kicsit. Megbízhatósági robogóverseny 24 órán keresztül tart. És 4 pilótával álltunk rajthoz. Velem, vagy a team manager.
és jelen pillanatban az első helyen karikázunk. Azt gondolom, hogy a legjobb idővel, de meg kell nézni most az és nagyon úgy néz ki, hogy a dobogó első fokára szeretnénk felállni, és fel is fogjuk. Komoly vagy. Igazából nem tudom, nem bírok a seggemen maradni, csak gondoltam eljön futni egyet. De bevallom őszintén férfiasan, hogy csak 7 kilométert futottam, volt sokkal hosszabb táv is, de úgy gondoltam, hogy egyelőre elég lesz egy ilyen, hiszen azért elég kemény volt a hét, meg holnap is közvetítés, koránkelés, úgyhogy ez tényleg csak így have fun-ból egy kis futás. Tök jól éreztem magam. Igazából nem szeretek is sok ember között lenni, de ezek a rendezvények tök jók, úgyhogy mindenképpen még szeretnék idén részt venni ilyeneken. Úgyhogy most kocintás, alkoholmentes, ízesített sörrel, aztán holnap pedig közvetítés, jönnek a MotoGP versenyek. Sajnos nem szponzorálnak. Sajnos. 4, 3, 2, 1, tép. Nagyon kellemes napot köszöntök mindenkit, kezdve minden EKV Motorsport HD élő stúdióadását. Végre azt ünnepnek, de szerintem mindenki nagyon jól tudja, minden motorsport rajongó, hogy a mezőny már Brunóval nem csak hogy melegik, hanem túl van ugye a szabad edzéseket. Hozzatok most már tényleg a gridert, kicsúsztok a gridert. Ezt Gyula látná. Ne csináld, Gergő. Vasárnapra mindig felpörgök. Az biztos, hogy vezető út a nehéz. Biztos, hogy kávét ittál? Üljünk két kerékre. Két keréken ülve, két keréken élve. Jó napot kívánok, köszönjük a kedves nézőket! A Spiller tévén, és következik a nap első versenye, a Moto3 verseny Brunóból, a 49. Összeállt ez a nagy boly, de nem bírja kihasználni. 14. helyen van, pedig 13. helyen motorozott, de Massia megelőzte. Igen, 5 pont a különbség. Sokat tanulok tőle, egyáltalán. Én is. Van! Félelmetes egyébként, hogy ateista voltam, de aztán találkoztam kettővel sem. Van! Kezdi az élet, aki Jó, akkor ez így jó.